Ez egy automata, várják, hadd mutassam. Na, ez egy automata, ott néz. Ez meg én vagyok. Ezt itt is. Ez szőrös ágyasokat. Szőrös és büdös, és most fürdik ott, hogy... Ez megy a fürdés. Voyendé fürdőszoba. Mutasd meg a lakó részünket. Ezt hívják az áramellátásunk. Mire? Fúj, de büdös a lábam, képzelni. Igaz, hogy nem büdös a lábam. Ez itt nálunk az ivóvíz. Tejával, meg vízzel keverve. Helyes ennek a buzikesztyűje. Faszafott el, amit én csináltam. Helyes ennek a büdös csizmája. Meg az enyém. A tiéd bazd meg neki. Mondom, meg az enyém, tessiket. Itt az ebédlő. Itt a konyha. Na, ja igen, itt a mosoda, meg a szárita egyből. És az én szuper fecskát. Az ajtón. Az ajtó, amin egy 80 kilós ember nem fér be már, csak a udalba. Ha nagy a pocka, akkor be kell húzni a hasát. Ez itt a cukorgyár. Ez itt a kenyérgyár. Na, meg egy kis száraz kenyér a táskába. Na, hullik a fal egy kicsit. Euró. Remontos. Ezt hívják ilyen kinder tojásnak. Ezt meg gránátnak hol van az apa? Hozd el eset. Itt van. Itt van egy kinder tojás. Ezt hívják gránátnak. Hájlos azt mondja, ez Erhede, pedig ez eszköz. Szerzsántjú, ha nem tudja. Ezt az én sapkám. Hájlos a kitürült a segít az automatájának. Egyszer papírt nyomott a lyukába. Hogy benne koszolódjon. Benne koszolódjon. Így kell mosni lábot, a büdös lábot kell mosni. És a mi kis szobánk. 5 csillagos szálloda. 5 csillagos szálloda. Hotel Panzia. Ja. Mindenkit szeretettel várunk. Mutassuk el. Mindenkit szeretettel várunk, 10.000 grillás fizetése, aki óhajtsa. Kicsit emelt fel a pofádat, mert nem látszik. Gyere, kicsit emelkedj fejem, ha nem látszik. Aki óhajtsa, nyugodtan jöjjön ide, 10.000 grilljáért nyugodtan elalhat itten. Most éppen kint jó étet kívánnak nekünk. Igen. Grádot nyomassák a fejünk felett. Nyugodtan. Mi csak egyetértünk. Hely van, tessék itt figyelni. Még 2 ember nyugodtan beférhet oda hátra, hogyha kihajgáljuk a szok. Na, lomot csak most nagyon nem látszik, mert sötét van. De éppen naposan nagyon látszik, már nem nagyon van villonyunk. Ez is most csak egy elektrosztánciától van egy villony, amit már szerte szétlőttek szegény. Épp hogy dolgozik, több olajat megeszik, mint benzin. Ja, és igen, igazából őnek itten, nem játékpisztolya. Igen. Hát mondjuk itt van ilyen golyóva, mint ami itt van. Ilyen, lássuk, nem lássuk, most lássuk. Ilyen golyóva. Hát mondjuk meg ilyen gránátokat szoktak haigálni, csak mondom, ez most nincsen beizélve, betöltve, mert lábomnál van, és nem nagyon izélünk. Na szóval így töltődik be. Így betöltöd, így kihúzod, és akkor... Éppen azért nem húz ki, mert kezemben van. Na. Így működik. 10.000 rubelért, grivnyáért. Nyugodtan, bárkit szeretettel várunk itten. Igen. Kávé van, kaja van. Igen, fejfájás, orvosság, ma tegnap a fejem mellett robbant el egy grád, és még mindig fáj a fejem. Na, aki nem érti mi az a grád, ez egy 75 kilós rakéta, amelyik robban, és 250 méterre viszi a szilánkokat, amiket átviszik
egy olyan 1 centis, 2 centis vasat. Igen, tegnap akartam egy grádot hazahajtani, vagyis nem haza, hanem ide a izére. A bázisunkra egy eszkovátort, aminek a talpa olyan 1,5 centi vas, és mellettem felrobban 4 grád, meg azt a talpot is átlyukasztott azt a fél centis vasat. Na de ma az eszkovátort nem hoztam, mert kicsit szerte szétlő.